Vaga szísra! Tessék, te köves, így áll az Üllői út, látod? Itt egy indokolatlan ukrán bank. Itt meg Didi Ramon. A falon látod? Ott van Rózsaszín Párduc. Mit szeretnél még? Ilyeneket? Wow! Wow, de szízra! Van ilyen kis kertünk is. És akkor így itt van, látod, hogy érezd a ritmus. A Züllői út ritmusát. Minden ugyanaz volt, mint amikor elmentél, tehát sem exen is. Taxik is sárgák. Ja, vannak ilyen